Szia Nyuszi! Kedves születésnapos! Szeretnék neked nagyon boldog születésnapot kívánni, és azt, hogy ebben az egész évben, illetve hogy mindig egészségesen, vidáman és boldogan teljenek a napjaid. Szeretnék neked mutatni néhány dolgot. Az egyik, ez a szép üdvözlőlap, amit tőled kaptam a születésnapomra. A másik pedig ez a csodálatos könyv, amit elkezdtem elolvasni, és itt, ahol látod benne a könyvelzőt, ott tartok jelenleg, és nagyon tetszik, és nagyon szépen köszönöm, hogy elküldted nekem. A másik, amit szeretnék mutatni, ez a patentes toll, amit már egyszer-kétszer nevettünk közösen, de fogunk még párszor. Egyik dolog, amiért ez érdekes, ugyanis van egy ilyen kis levél, amit látni fogsz nem sokára, vagy lehet, hogy már láttál is, és ezzel a patentes tollal írtam ezt neked alá. Ezen a kis levélben leírom neked azt, hogy miért szeretnék neked nagyon boldog születésnapot kívánni, és mindenféle jó kívánságot, amit neked szánok. És nagyon boldog születésnapot szeretnék neked kívánni. És ezután hallgassuk meg közösen a szózatot.